Mit csináltok most? Mi? Hogy mit csináltok most, ezt kérdeztem. Én viszont rosszodok. Anya. Te mit? Te most nem fényképezlek, hanem levideózlak. Levideózlak. Hallod? Filmet csinálok, nem fényképet. Mondjál valamit. De a legjobb, a legmiszesebb, Az film. Hé, az arcodon pöttyösödő. Micsoda? Arcodon pöttyösödő, micsoda? Én nem tudom most, amit a legtöbb, amit tehetek, az a szegények osztálya. Milyen? Szegények osztálya, öreg. Na, mi történt ma az oviban? Ó, ami történt! Anya! Én olyan békagyi, hogy is van az? Kígyó békagyi. Falak! Hallukadat! Halott vagyok! Ez volt a Robin Hoodban is. Az a legtöbb. Mondd el még egyszer halkabban. Kígyó békagyi farok, ha árulkodom, halott vagyok. Jaj, de ijesztő. És ezt ki mondja? Robin, a Nyuszi. Nyuszi? Nyuszi. De szétszakálod. Anya, hogy mi történt az oviban? Bocsánat. Bikákat kellett kergetni. Kiket? Bikákat. Zsombi, nem ott mászunk És le. barangokat kellett kutatnia, amiben szörnyű denevérek voltak. És babájték, és skorpiók.